itt vagyok a Madár Live Pandár, nem pontosan live, de sincsenek is olyan sok madár, de gondoltam, teszek fel egy videót. Hát, olyan kedvemben vagyok most. Basszus, csak 6-szoros a nagyítás, de látszik, hogy ott is fehér gólyafészek. Tengelic, valamerre, de nem pont arra. Hát. Ez ott egy szénszínege valahol. Olyan egy szénszínege valahonnan. Ott van egy fehér gólyapár, ott is van, meg ott is, jó messze. Laszliszka elején csak, hát nem látszik innen, mert csak 1 kilométeres körzetben látható. És nem megtakar ezzel a rengeteg fa. Kint van egy mező, jaj, bocsánat, ott van egy mező, onnan lehet látni, de most oda nincs kedvem kimenni. Na, az már egy nagyon hosszú videó. Szólati gólya. Hopp. Lehetett látni. Jól. Bocsánat, hogyha nem láttátok, egy énekes rigót. Meg egy tengelic, meg kék cinege, vagy meg egy széncinege is. Van egy gond, barátposzátát hallottam reggel, de úgy látszik, hogy most nincs. Csak egy széncinege, meg néhány tengelic. Néha énekes rigó is van, de úgy látszik, hogy ma nincs rá szerencsénk, sajnos. A kék cinegét utánozó széncinege. Ott meg valahol egy házdigasta farku volt. A háttérbe. Látható egy gyors füsti fecske. Bocsánat, nem ott, hanem ott. Ott meg egy mezei verép szállt le a fára. Közben jön itt egy poszmély. Próbálom óvatosan mutatni nektek. Ez egy földi poszmély. És van egy előző videóm, amiben lesz látni, hogy tehát felteszek mondatokat róla. És ez veszélyes. Szóval én most a helyetekbe távolodnék, és távolodok is. Földökbe rakja egyébként a fészkét. Na, és most lejár a korlátozásom. És köszönök tőletek az kis poszmével. Sziasztok!